Átlagosan 25%-kal múlta felül az elmúlt hónapokban az előző év átlagait az építőipari termelés a Központi Statisztikai Hivatal adatai alapján. Emiatt az építési vállalkozók országos szakszövetsége már korábban felfelé módosította idei prognózisát, így a 18%-os termelési növekedés helyett már az építőipar 20-22%-os növekedésével számolnak, ami értékét tekintve meghaladhatja a 3000 milliárd forintot. Az EVASZ úgy véli, az építőipar lendülete 2020-ig maradt fenn, ezért még 2019-ben is két számjegyű termelési növekedésre számítanak. Két nagy területe van nyilván, és két nagy mozgatója ennek az egésznek. Az egyik alapvetően az Európai Uniós pályázatok, amik eljutottak a megvalósítás szakaszába, és persze még a jövő év se lesz másként valószínűleg. A másik pedig a lakásépítés világának a megbojdulása, hiszen Magyarországnak van egy fajta családerősítési, otthon erősítési, támogatási stratégiája. Ebből eredően a családi ház, társasház építés, egyetlen a lakóházak építésének soha nem látott konjunktúrája volt már az előző egy-két évben, de ez az év szintén erről szólt, és a jövő év se lesz másképp. A termelés növekedésével ugyanakkor az építkezések költségei is jelentősen nőttek. Az Építési Vállalkozók Országos Szakszövetsége tagvállalatai körében készített nyári felmérése szerint az építőanyagok árai idén többségében 8-13%-kal nőttek, a személyi jellegű kiadások 13-21%-kal, valamint az egyéb költségek is 12-13%-kal drágultak. Az építőiparban dolgozók hasonló áremelkedést várnak 2019-re is. Mindenhol azt látjuk, hogy az elmúlt egy-két évben akár éves szinten 20% nagyságrendű árnövekedések álltak be, de hogy két év viszonylatában 30-40% is akár bizonyos témakörökben, az szinte biztos. Ezt igazolják a egyébként évente kiadásra kerülő különböző segédleteink is, ahol a meg tudom nézni költségbeslési segédlet 17-es árait, és azt látom, hogy az abban mondjuk 270 ezer forintra becsült valamilyen négyzetméter ára, 18-asban már mondjuk 340 vagy 50. A magas árak mellett talán még nagyobb gondot jelent megfelelő szakembert találni, aki időben el is végzi a rábízott munkát. A Magyar Nemzeti Bank felmérése szerint a 2018 elején is érzékelt építőipari kapacitás hiány nem enyhült az elmúlt időszakban, sőt inkább fokozódott. A lakásfejlesztéseknek továbbra is versenyezniük kell a munkaerőjét az állami beruházásokkal és a kereskedelmi ingatlanfejlesztésekkel, így az építkezések jelentős részénél akár fél évnél is nagyobb késedelemmel várható a lakások átadása.